Lesz vicc. Mi az? Gyűrű van. Nekem nézzük mamáig, volt még a padláson, vagy már csak gumiszónak meg ilyen? Lehet, hogy eljövök szemben ebben a vad szembeszélbe, hogy Nekem a legnagyobb probléma, tehát az relatív nagy probléma, tehát nem masszív nagy probléma. Tehát nagyon az, amit érzek, hogy tehát túl gyorsan mentem, állandóan rohantam, mint a barom állat. Igen. És a kormány pedál, tehát ez normális volt, hogy ilyen kemény volt állandóan, vagy te nyomtad a lábaddal, és arra próbáltam állandóan rányomni. Az volt az ok, hogy te erre akarsz lépni, de arra kell, és én próbálom átlépni egy picit erre, de te annak ellenére is próbálod nyomni a másik irányba. Tehát maga az, hogy vezessünk repülőgépen, az nem úgy zajlik le, hogy te kijössz és elkezdesz vezetni, hanem egy elméleti képzés után megpróbálod összerakni a gyakorlatot. Értem. Tehát magát tudni kell, ne akarjam nyomni, mint az állat. Miért csinálom. Jó. Tehát nem csak egy irány felé én elgondolom, hogy azt hogy kéne megcsinálni, hanem meg kell tanulni azt, hogy erre lépnek, arra csörök, és akkor fogom azt a mozgást folyamatot végigkövetni, hogy a repülésnek a folyamatát a jó irányba befolyásolja. Na csukjuk! Kormány minden irányban van az elfenszolvénytetőre bezárva, biztosítva. Szétlap, kinyitjuk, becsukjuk, szétlap zárva, biztosítva. Műszereket nézzük közben. Rádiót bekapcsoljuk? De van. Műszerek alapállásban, magasságmérő beállítva. Utána átnézzünk jobbra a trimkarra beállítjuk középre, és utána jön az, hogy a kormányok így van, és az oldalkormány is kormány. Hát így egyszerre az egészre keverünk egy ilyen volt, jó? Kormányt minden elementesen kitéríthetők, és most, ha ez rendben volt, a kötelet meghúzzuk, a kioldalt húz meg. És visszaengeded. És amikor meghúzta a kötelet, akkor van beakasztva. Jelented az oktatónak, kötélbe akasztva. Szétnézünk, és ha kihúzott a gyerek is a képből, hát senki nem áll előttünk, akkor azt mondjuk, hogy előttem a léptél és a felszállom az szabad, ha előttünk léptél is megnézzük, ha előttünk a felszállom és a léptél szabad, akkor feltesszük a bal tenyerünket, jelentkezünk a repülőt. Üzenet a gépházak falukötélen kahetes. És indul a mandula. Falukötélen. Tetszőlet? Igazából valahogy itt tartsd meg középen a bolyot, és annak megfelelően, hogy mennyire... Ugye a horizontot nézzük, nem a műszereket, ahol ha látjuk a horizontot, megpróbáljuk ahhoz képes repülni, jó? Majd levettem közem lábam, és akkor egy teljesen vígészkedben próbálhatod azt, amit te szeretnél, és akkor át tudsz érezni, hogy ez működik úgy, ahogy te gondolod, vagy nem. Ugye egy 80 km/h sebességet próbáljuk tartani, és forduljunk balra egyet. Kicsit balra lépjünk, balra sűrűn. Úgy tudom már. Fordultunk, de fordultunk került, hajtanak, hogy ezt a benézzük. Ugye az is elmondottam. És nézd meg, hogy fordultunk egy olyan, mit tudom én, ilyen szállókat, akkor 90 helyen. És forduljunk meg egy kicsit balra, és próbáljunk ráfordulni a pályára, párhuzamos irányba. Nézd ki, hol a pálya? Arregán, a maradékönél start. Elmegy. És próbáljuk ezt az egyet kicsit. Most nézd a pedálokat, hogy Vagy, elfestünk. Meg kell úgy, hogy
kell lenni a helyzetnek. Ugye az iránytúltól csak egy messzire kérjük el egy iránypontot. Amikor is a start vonalában élünk, elindulunk a startra, és megnézzük, hogy hány méteren vagyunk. Nem tudjuk lenni az iránypontot, nem nagyon egy visszapítani, irányat arra, nem arra, hanem fordulva, de még mutatunk, amit azt tennünk, és figyelmesen. Mindjárt most elkezdődik ki. De ez felmérjük, ha nem. Láb is kell neki, amikor csűrsz, ahhoz láb is kell. Mindent arra is, ahhoz oldalunk, és tessék föl, hogy ez nagy. Nem kell olyan lefállni, ahova bírunk. De lesz a legnehezebb esetünk, de nem azért nem fogsz tudni megtanulni, hogy tudod vezetni, hanem szerintem lesz a legrenitensebb. Mert a leggyorsabban megtanulni. Nagyon jól megy. Tehát érzékelhetően az, hogy így végrepült egy iskolakört az elméleti tudás nélkül a saját magad gondolatvilágából, azt jelenti, hogy eléggé tudatosan tudod irányítani saját magadat. És maga az van egy kialakult képed, ami nem feltétlenül jó, hisz nem tudod még, hogy mit kéne csinálni, hogy kéne csinálni. Tehát hogy hajtunk végre egy fordulót. Hát így érzésből próbálok. De nem lesz különösen nagy problémád vele. Egy problémád lesz, az az ergonomia. Nagy vagyok. Nagyon. Tehát az a gond, hogy most szerintem a tervezőknek, és ez komoly, el kell gondolkodniuk a repülőgépet felépítésben. Tudom, van megint. Van hullám? Hú, megyünk megint. A társadalom olyan nőtt a világszert, tehát az európai annyi húst tesznek, hogy annyi húst tesznek, annyi húst tesznek, hogy borzalmasan Van hullám? Király. generációban ez. Nekem a szüleim azok ilyen magasak voltak. Jó, hát persze ez genetik már úgy is van, de átlag magasságban... Ja, húzzuk vissza, nem toljuk. Már ezt a szálltam be. A társadalom átlag magasságban van, ő és egyben nagyobb egyet testése. Ez már jó lesz. Vagy kívülről is rá lehet akadni. Húzd hátra azt a karikát. Megvan, oké. Mert ugye az tartja ott... Már éreztem.